Érintetlen természet, gazdag termőföldek, napsütötte lankák, vadakban bővelkedő erdők, egy táj, amely a vértes délkeleti peremén évezredeken át a környék éléskamrájaként szolgált. A keleti gyertyán, a magyar gurgolya és a lápi nyúlfarkfű hazáját már a Krisztus előtti időkben is benépesítették elődeink. Ennek emlékét a Bárachházi barlang sötét mélye őrzi. Az itt feltárt több mint 10 millió éves Hipparion, azaz a háromujjú ősló pedig világhíressé tette Csákvárt. Ezen a békés tájon, ott, ahol most a Gidrán ménes mellett szürkemarha és bivajcsordák tapossák a hegylábi széles legelőket, a Krisztus utáni első században hangos csatakiáltással masírozott végig a római légió. A mai Csákvár belterületén ők alapítottak első ízben várost Floriana néven. A Bárachházi barlang falára egy római harcos vörös színű feliratot vésetett, amelyet Diánának, a vadászat istennőjének szentelt. Honfoglaló magyarjainkat 900 körül vezette a turulmadár a vértesi hegyláncolat tövébe. Csákvárt így már a krónikás irodalmunkban is fellelhetjük. Anonymus így ír a Gesta Hungarorumban. Árpád vezér elődnek, Szabolcs apjának nagy erdőt adatott, amelyet most vértesnek hívnak a németek otthagyott vértjeiről. Ez alatt az erdő alatt Szabolcs unokája, Csák, sok idő múltán várat emelt. A várfalakat a krónikák szerint 1046-ban a pogány lázadás során rombolták le. A csák nemzetség igen fontos szerepet töltött be a kései Árpád-korban. Hűségüknek köszönhetően az 1200-as évek végére a csákok uradalma a legnagyobb világi birtokká vált. Csákvárt a 15. században a római kori Floriana után 5. László adománylevelében említik másodízben is városként. 1453-ban Újlaki Miklós kapta meg a mezővárost vásártartási joggal. Csákvár ajtaján az 1600-as évek elején kopogtatott be az Eszterházy család. A község majdnem 1100 éves magyar históriáját ekképp két nagy dinasztia, a csákok és az Eszterházyak kísérték végig. Az oszmán félhold 150 éves uralma után gróf Eszterházy Miklós lelkes missziójának köszönhetően visszaköltözhettek a menekülők, és telepesek is érkeztek az elnéptelenedett községbe. Majd jöttek a szabadságharcok dicsőséges és nehéz napjai, s Csákvár a hazájukért mindhalálig küzdő lázadók jelképévé lett. Rákóczi-kurucai a végsőkig kitartottak e vidéken, az oldalukon még a mindenkoron császárhű Eszterháziak egyik sarját, a rebellis Antalt is megtalálhatjuk. Csákvár a 18. század végén harmadízben is újból város lett. 1792. június 20-án első Ferenc császártól kapott mezővárosi rangot, melyet ezúttal 80 évig birtokolt. Az 1848-49-es forradalom és szabadságharc szintúgy bátor, hazájáért halni kész férfiakra lelt Csákvárott. A pákozdi csatamező egy bús szeptemberi napon megannyi csákvári katona vérét itta fel. A csákvári hős férfiak még a világosi fegyverletétel után is harcoltak a térségben. A vértesi cserszömörcés erdők talán a halottaink előtt tisztelegvén öltenek magukra minden ősszel tűzvörös lombkoronát. A forradalom bukása után Bécsben magasba emelte tőrét egy csákvári szabólegény, s újfent megpróbált rést vágni az önkény uralom időszakán. Libényi János kése azonban nem hatolt át első Ferenc József kemény gallérián. A császár életben maradt, a szabólegény nyakára hurok fonódott. Csákvár a 19. században élte virágkorát.
Szorgalmas földművesek, lelkiismeretes iparosok, és persze a Vértes lábánál bányászott, kiváló tűzálló agyaggal dolgozó, ügyeskezű fazekasok népesítették be a híres C központot. Az itt készült furfangos csalikancsóknak nincs párja a világon. De Csákvár vájtfülű kolompárosairól is nevezetes. Csodás hangzású csöngettyűiről még egy közmondás is született. Összevág, mint a jó Csákvárból való csengők. Az Eszterházy família is bőkezően bánt ekkortájt a gesztesi uradalom központjával. Zárdát, iskolát, tűztornyot és kórházat építettek és fejlesztették a mezőgazdaságot is. A dinasztia kastélya mindmáig az ország és a környék legékesebb jelképe, angol parkjának messze földről csodájára jártak. A kastély napjainkban egy kórháznak ad otthont. A világháborúk sötét éveit Csákváron is kísértettek, meg annyit csákvári életét oltva ki. Az első világháború csatazaját egy szintúgy hangos kulturális esemény követte Csákvárott, Kodály Hári János című daljátékának bemutatója, amelyet a Magyar Rádió és a BBC is élőben közvetített. A daljáték ötlete és szövege a helyi születésű Paulini Bélát és Bozori Endrét dicséri. Nevük a Gyöngyös Bokréta mozgalommal is összeforrt. –1944 karácsonya szintúgy komoly szenvedést hozott az itt élőknek. A hullámzó frontvonal mentén a környék többször is gazdát cserélt. A vértesi harcokban először a németek, majd az oroszok fosztották ki Csákvárt. Itt a Vértesben ért véget egy nép több ezer éves lovas harca is. A környéken haltak hősi halált a II. Világháború hősiesen küzdő utolsó magyar huszárjai. Csákvár újjáéledése az 1970-es években indult. Rohamosan fejlődött az infrastruktúra. Utak, járdák, óvodák, iskola, könyvtár, rendelőintézet és sportlétesítmény épült. Ezek az erős alapok kaptak újfajta színezetet a rendszerváltozás után. A múltbéli értékekhez való erős ragaszkodással, a műemléki és természeti környezet összhangjának tudatos megteremtésével Csákvár az elmúlt több mint 20 év alatt rekreációs és turisztikai látványosságán nőtte ki magát. Útjára indult a pusztabusz, új köntöst kapott a főtér, a városháza, a kórház, megújultak az egykori műemlékek. E munkálatok és a több mint 2000 éves múlt méltó megkoronázását a 21. század hajnalán élhetik át Csákvár lakói. A hajdani római Floriánát, a fazekasok és a rebellis hazafiak fellegvárát, az ezer jó és az ezer ló hazáját, hosszú és rögös utat megjárva 2013 nyarán újfent, immáron negyedízben a vadregényes Vértes fővárosává emelték. Dicső városunk így jól példázza: 3 a magyar igazság, 1 a ráadás. Isten áldja Csákvárt!